Szevasztok srácok, ez itt a Rotom, én Roland vagyok. Tamás. Tesó, hangosan beszéljünk meg. Szevasztok srácok, ez itt a Rotom, én Roland vagyok. Én meg Tamás. És a mai videóban újra itt vagyunk a Dunán, újra horgászni fogunk, már a botokat bedobtuk. Srácok, majd nagyon jó peca lesz. Egy éjszakát vagyunk. Búcsúzik mind a ketten. És reméljük, hogy halad. Tényleg. Fogni fogunk, srácok, szóval jó, hogy mindenféleképpen látni fogjátok. Forradtan mindenkivel bemutatja itt a helyszínt. Szóval nagyon jók a körülmények, de a dolgban vízszint az nagyon jó. Budapesti vízmérc az 150 körül van. 113. 113, srácok, bocsi. A szél is lassacskán el fog állni estére, reméljük, úgyhogy elég jó időjárásra nézzünk elébb a mai éjszakán. Írja a békán, mit tudnék? Beszéljük, ez is van. Srácok, itt egy nagy varangy. Mondom, benézek ma az erdőbe, hogy mi a helyzet, aztán erre meglátom a földön, hogy itt egy ilyen nagy béka. Mögén kosont. Jöjj. Adjad már, mert mindjárt lehúgyozza a sombor telefonját. Milyen lapos lap? Ember belevágtad a 3000 lument a szemébe. Hát de ennek nem tudom, tök mindegy, hát elugrált volna, hogyha zavarja. De most azt, hogy bántod, ez más. Hé, mi ez? A húd. Ott a hód! Ott a hód! És látszok, a béka itt maradt. Hát amúgy ez itt elcsillelget, most elflessel itt velünk. Színjel. Jaj! Hát igen, itt félnek az állatoktól egyesek. Nem fog meg, már ami kajak le fog húgyozni. Tudom. Amúgy tök fajn, hogy itt ilyenek is vannak, ezzel nem is találkoztunk Ja, a te békával. itt srácok Dunaparton, vadonban vannak ilyenek azt. Hát de még amúgy nem találkoztunk ilyennel. Sünivel már találkoztunk. Hát most a macska is itt van, meg a hód. A békát még itt. Srácok, de halat sose látunk. Hát igen, ez elég idén nagy még nem baj. nagyon fogunk halat sem. A békát előbb látunk. Itt mindjárt megesz a pókot. Hát nem eszem. Dick! Figyeld! Gyirhes? Írás. Fél tőle. Ne húgyoznál a macskát, ezt elkezdeni itt vergődni. Írás. Gyere. Hol a béka? Ja? Itt van. Dik Rátaposott a békára. be van feszülve a béka. Milyen válla van ember? Ki van baszva? Ez tényleg a béka. Szeretjük a hódot is, csak nem ezen a környéken. Igazából. Van egy parcak, ahol nagyon ki vannak rágva már a fák, ott el vannak, de itt azért ne rágják már ki, mert ott is már van egy-két fa, amiben van dőlve, tehát nem kéne, hogy itt bedölöngessék a fákat. Főleg azért elég szar, hogyha pont sátorral vagyunk itt, és akkor mondjuk ránk dől valamelyik pont a sátorra, mondjuk egy nagyobb viharba, ez nem lenne elég jó. Most a pódokat elzavarjuk, nyilván bántani nem akarjuk őket, tehát hogy semmi szándékunk nincsen állatot bántani, tehát... Na, próbáljuk begyújtani a tüzet. Nem, de tök sok sikernek, nem nagyon fog meggyulladni még, úgyhogy kisebb fákat kell oda rakni, hogy legyulladjon. Már azt mondom, modárok.
Az a jó, már van füst. Ha van füst, akkor lesz tűz is. Azok, ez egy nagyon bölcs embertől hallottuk. Na, ott már van valami, hoppá. Hoppá, hoppá. Lehet még a zsebkendőig, de az tök mindegy. Sikerült begyújtani a tüzet, így kb. 10 perc. Srácok, most támadták meg éppen a macskánkat, Csóró felszaladt a fára. Jött valami kigyúrt kan macska, azt elkezdte kergetni. Tamás az nagyon beszart. Megvan. Na így fél ötkor reggel lett egy kapásom. Vagyis egy második kapásom. Az első elment. De most talán megvan. Nem bele. Nem lesz valami nagy példány, az is biztos. Hát egy dévér. Nem nagy, nem is a legkisebb, de egész szép. Visszaengedtem gyorsan, mert fergődött a parton. Na, itt is volnánk reggel. Este azért történtek események. Fél kettőkor volt, nem? Ciao. Mindegy, megjelent itt egy full random alak. Angolul beszélt. Már ott hallottuk, hogy dumál, és Zsombor odavilágított lámpával, és akkor láttuk, hogy valaki tolja le a biciklit, ez full sötétben, lámpa nélkül. Elkezdett itt hablatyolni itt angolul, hogy don't kill my eye, meg ilyenek. Aztán kiderült, hogy végül magyar. Elméletileg elkergették otthonról roma honfitársaink, mert hogy elvileg megverték a szomszédját, meg ilyen dolgokat hablatyolt itt össze-vissza. Ja, úgyhogy történtek események. Most például a macska kapott egy görcsöt, úgyhogy eléggé durva volt. Csóró itt megfeszült, ezt elkezdett remegni. Mondom, fáradtak vagyunk, már mennénk haza aludni, de hát még csak reggel 5 óra van, úgyhogy valószínűleg még egy órát maradunk. Jó, nem kell videózni, bassz.